Nem engedem, hogy bárki megölje helyettem Son Gokut. Ebben én vagyok az illetékes, tehát el innen. Csalódtam benned, Son Goku. Szuper csillagharcos akartál lenni, amikor nagyon jól tudtad, hogy problémáid vannak a szíveddel. Te ütődött. Úgy cselekedtél, mint egy ütődött, és bevallom, hogy ezen meglepődtem. Majd később foglalkozom veled, ha legyőztem az ellenséget. Figyeltelek téged, mikor Son Gokuval küzdöttél. Észrevettem, hogy végső soron nem is vagy olyan nagyon erős. Ha nem engedem, hogy a kezedet használd, nehézség nélkül legyőzlek téged. Lehet, hogy megfigyeltél, de elfelejtettél valami fontosat, hogy ismerem a technikádat. És csak annyit mondhatok neked, hogy egyáltalán nem vagyok elragadtatva. Igen, tényleg. Miért lepődtél meg, mikor Son Goku átváltozott? Az információid elavultak. Dermesztő óta sok minden változott, és ha Son Goku meglepetést okozott, én sem maradok le. Lehet, hogy nem látszik rajtam, de nagyon kegyetlen tudok lenni. Véleményem szerint jól fogunk szórakozni, legalábbis én nagyon jól fogok szórakozni. A munka, barátom. A munkának köszönhetem, hogy sikerült. Bölcsesség, semmi köze ehhez. Erős akartam lenni, ez volt a célom. És hogy erős legyek, nap mint nap, reggeltől estig edzettem. Mindent beleadtam, de tudtam, hogy vannak határaim.
Azt hittem, soha nem fogom legyőzni Son Gokut. Magamon kívül voltam a dühtől. Mikor hirtelen éreztem, hogy valami alapvetően megváltozott bennem. Szupercsillagharcos lettem! Boldog voltam, de nagyon megijedtem. Nem tudtam, mit gondoljak. Önbizalmat adott, hogy szuperharcos lettem. Nem hallgatom tovább a nyekergésedet. Annyit edzhetsz, amennyit csak akarsz. Minket soha nem győzhetsz le. Erősebbek vagyunk. Láthattad, mi történt a barátaiddal. Jól gondoltam, hogy nem kell félnem tőled. He? Őszinte leszek hozzád. Mikor átváltozom szuperharcossá, senki sem állíthat meg, sérthetetlen vagyok. Többé nem tudok megsérülni, érted? Egy ilyen robottól, mint te, nem fogok megijedni. Nem hátrálok meg semmitől. He? Mi történt? Meglepődtél, ugye? Pedig figyelmeztettelek, nem? Azt hittem, hogy erősebb vagy, mintha véreznél. Ez most olaj vagy vér? Mostantól a foglyom vagy. Addig nem engedlek el, amíg ki nem szívtam az energiáidat. Teljesen felesleges kapálódznod, úgysem engedlek el. Ezt majd meglátjuk. Ide figyelj! Most pedig te lettél az én foglyam. Mindent értek. A kezetekkel szívjátok el az energiánkat. Aztán átváltoztatjátok az energiát, és ellenünk fordítjátok. Akkor sem foglak elengedni. Kisfiam, soha nem mondd azt, hogy soha. Az bajt hozhat rád! Hát erről van szó. A gomb aktivizálásával szívjátok el az energiát. Sikerült az energiám egy részét elszívnod, de nem hagyom, hogy a maradékkal is ezt tedd, világos? Nagyon kíváncsi lennék, hogy félsz-e. Vajon a robotok is félnek?
Imádkozhatsz! Senki és semmi sem áll ellen a Super Bing Bangnak!